Üdv, kriptorajongó! Nagyon örülök, hogy ma megoszthatok veled egy különleges kriptokereskedési platformot, ami mostanában elég nagy figyelmet kapott. De előtte kérlek, tegyél meg nekem egy szívességet, kattints a feliratkozásra és kapcsold be a csengőt. Nem akarod lemaradni a következő tippjeimről és kriptoérdekességekről. Rendben, vágjunk bele! Mindannyian tudjuk, hogy a kriptokereskedés igazi kaland. A piacok sosem alszanak, több coin van, mint amit meg lehet számolni, és nehéz lehet átlátni mindent, főleg, ha még új vagy ebben a világban. Ez az AI alapú kereskedési asszisztens igazi game changer. Ez nem csak egy újabb automatikus kereskedési eszköz. Olyan, mintha lenne egy saját kriptomentorod melletted, aki segít finomítani a stratégiáidat, és kivételes betekintést nyújt. És most jön a legjobb rész. Ezeket az előnyöket azonnal kihasználhatod. 300 ingyenes regisztrációs hely van, de gyorsan betelnek. A hivatalos linket megtalálod lent a leírásban. Biztosítsd a helyed minél előbb. Maradj mindenképp velünk, emberek! Mindjárt megmutatok nektek néhány funkciót, amelyek tényleg mindent megváltoztathatnak, és ezeket semmiképp sem akarod kihagyni. Először is, a platform rendkívül felhasználóbarát. Egy modern, letisztult felületről beszélünk, amely minden eszközön működik, és böngésző alapú. Tehát bárhonnan hozzáférhetsz, amíg van internet kapcsolatod. A design nem csak jól néz ki. A bot is rendkívül intelligens. Fejlett AI algoritmusokat és modern technológiát használ a piacok elemzésére, trendek felismerésére és részletes kiértékelések készítésére, hogy javíthassd a kereskedési stratégiádat. Egy másik valódi előny, hogy a platform alkalmazkodik a tapasztalati szintedhez. Teljesen mindegy, hogy teljesen kezdő vagy tapasztalt kereskedő vagy, a beállításokat teljesen rád lehet szabni. Még kockázatmentesen is kipróbálhatod demo módban, mielőtt valódi pénzt fektetsz be. Ez a platform támogatja az összes nagy kriptovalutát, amit ismersz és szeretsz. Bitcoin, Ethereum, Ripple, minden elérhető. A fiók létrehozása valóban egyszerű. Csak látogasd meg a weboldalt, add meg az adataidat, például a nevedet, e-mail címedet és telefonszámodat. Ez körülbelül 2 percet vesz igénybe. Ezután legalább 90 000 forintot kell befizetned a számládra, és már kezdheted is. Nincsenek díjak a befizetésekre vagy a kifizetésekre, és bármikor teljes ellenőrzésed van a pénzed felett. A platform kiváló biztonságot nyújt modern titkosítási technológiával. Emellett a kívánt fizetési móddal fizethetsz be, legyen az betéti kártya, hitelkártya, banki átutalás, PayPal vagy akár kriptovaluta. A döntés teljes mértékben a tiéd. Mielőtt befejezném, még egy fontos figyelmeztetés. Mint minden ismert kereskedési platform esetében, sajnos itt is vannak csalók és hamis oldalak, amelyek megpróbálnak hasznot húzni a felhajtásból. Már sok ilyen hamisítvánnyal találkoztam. Azt ígérik, hogy a csillagokat is lehozzák az égről, de valójában csak a nehezen megkeresett pénzedet akarják elvenni. Ezért ez az én nyomatékos kérésem hozzád. Ne dőlj be ezeknek az átveréseknek. Megismétlem. Semmiképp se ess ezeknek a scameknek az áldozatául. Tényleg nem éri meg a kockázatot és az idegeskedést. Az egyetlen megbízható forrás a hivatalos weboldal, a linket lent találod a leírásban. Kizárólag ezt a linket használd a fiók létrehozásához. Ne hagyd, hogy a csalók elvegyék tőled ezt a lehetőséget. Amint regisztráltál, csak mondd meg a botnak, mennyi segítségre van szükséged, és hagyd, hogy dolgozzon helyetted. Elemzi a piacokat, automatikusan végrehajtja a kereskedéseket, és valódi előnyt biztosít neked az eszközeivel. Ez a platform tényleg egy game changer. Teljesen mindegy, hogy most lépsz be a kriptovilágba, vagy már tapasztalt kereskedő vagy. Na emberek, készen álltok rá, hogy valódi nyereséget termeljetek. Akkor kattints most a leírásban található linkre, és kezdj el kereskedni azonnal. Ha kérdéseitek vannak, nyugodtan írjátok meg lent a kommentekben. Dobjatok egy lájkot, hogy támogassátok a csatornát, és készüljetek fel a lenyűgöző eredményekre. Köszi, hogy megnéztétek! Találkozunk a következő videóban.